A három sejpleány Magyar népmese Egyszer volt, hol nem volt, Volt egyszer egy özvegyasszony, De nem magában élt, Volt neki három lánya is. Szépek voltak, csinosak voltak, De mind a hárman olyan sejpesen beszéltek, Mintha egy foguk se volna. Már ugyancsak ott volt az idejük, Hogy férhez menjenek, De amint megszólaltak, Minden legénynek elment tőlük a kedve. Egyszer egy idegen legény jött a faluba leánynézőbe. Elkomendálták az özvegyasszonyhoz is. Az asszony mindjárt kávét tett fel, hogy majd megkínálja a legényt. A lányoknak meg megparancsolta, hogy egyik se szóljon egy szót sem, majd beszél ő helyettük. Be is állított a legény, még a széket is letörölték neki. Beszélt annyit az öregasszony, hogy a legény alig jutott szóhoz. A leányok meghallgattak, mint a tojásban a csirke. Egyszer csak elkezdett futni a tej. Elkiáltja magát a nagyobbik leány. Puta té, puta té! A közbülső meg mindjárt rámondja. Ne foly te! Nem fabad befélni! De a legkisebb se hagyja. De drága a té, péndér addák! A legény csak nézett széjjel, s úgy elment, hogy még a kávét se várta meg talán még most is házasodik, ha eddig meg nem házasodott. További tartalmainkért iratkozz fel!